Sziasztok! Nem hittem volna, hogy erről a témára fogok videót csinálni. Szerintem már mindannyian tudjátok, hogy mi történt a Zsónál. Én is kifejteném már egy kicsit a véleményemet, de aki esetleg nem maradt volna a történésekről, annak nem mondanám, hogy a Zsó az egy külföldi VTuber cég volt, és nemrég történt egy elég durva botrány velük kapcsolatban, de már csak is ez folyik, szóval szerintem kevés embernek mond ez újdonságot. Na de a lényeg. Egy külföldi VTuber név szerint Aaron Moss, egy krónikus beteg VTuber, immunhiányos VTuber, adománygyűjtést szervezett a immunhiányos embereknek, és nemrégiben a cég lenyúlt $500,000, ami nem kis összeg. Ezután több VTuber is felszólalt, aki a Zsónál volt. Majd beteszem ide azt, hogy kik léptek ki, de már szerintem ez nem lesz újdonság nektek. Aztán többen is felszólaltak, majd nem is lettek kifizetve, stb. Illetve egy másik VTuber indított egy adományt, azt majd leteszem a leírásba, ha szeretnétek támogatni őket. Úgyhogy ennyi. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!